Sziasztok! Itt kis Sajd, és visszatértem egy újabb játékkal, amivel Sajd 32 már játszott, de én nekem fogalma sincs igazándiból, hogy mi ez, így az alapjait megtanultam, a Brawl Stars-szal fogunk ma játszani. Hát én annyira nem vagyok tisztában vele, azt tudom, hogy vannak itt ilyen karakterek, meg lehet még hát, amik nincsenek meg karakterek, és lehet nyitogatni ládákat, meg tapasztalni. Ó, ha kaptam egy ládát, most veszem észre, hát kinyitjuk, aztán majd megírjátok, hogy jó-e, 65 pénz, azt gondolom, király. Kaptam hát egy ilyen Shelly nevű karakterre valamit, meg még kaptam Dani-ra is. Igazándiból akkor játszunk a másik felével ennek a játéknak, ami igazából annyi, hogy itt egy csapatban játszunk, hogyha nem ismernétek. Úgy tűnik, hogy 3 perc, 30 másodpercünk van, hogy a csapattal tudjuk csapatni. Én igazándiból itt egy picikét hílelem elsőnek magam, ja nem, a játékosokat kéne elviselni, hát a csapattársakat kéne hílelni, mert én úgy tudom azt, hogy egy ilyen segítőkész segítő vagyok, hogy például most is őt teljesen fel tudtam hílelni. Eddig nagyon-nagyon tetszik ez a játék, igaz? Még csak kipróbáltam, bevalom az őszintét, a videó elején azt mondtam, mert kicsikét menőzni szerettem volna, hogy még nem játszottam a játékkal. De egyszer kipróbáltam, de rögtön kikaptam, szóval nem nagyon ismerem az egészet, de megpróbálok a lehető legjobban teljesíteni, hogy a lehető legjobban teljesítsünk. De eddig hát beválik a tervünk, mert... hát vezetünk, igaz, hogy meg nem nagyon van nálam gem. Egy darab gem van nálam, ami lópikula. Jaj, ezért most lesz itt sajtalanítsd, hogy ezt mondtam. Na mindegy, 11 gemünk van, a játék heve miatt történt ez az egész, ja, arra kell, hogy fogjam, de az a lényeg, hogy azt kell, hogy mondjam, szerintem nagyon ügyesek vagyunk. Nekik 0 gemjük van, nekünk meg 12, igazándiból már nem is figyelek, nem is kell odafigyelnem és nyerek. Lásd milyenek, hát én hát én úgy érzem, hogy ezt a küzdelmet most lehetséges, az előzőt nagyon-nagyon ügyesen lehoztuk, de itt több mint narancsok vagyunk, ez nagyon-nagyon nem oké. Itt nincsen, aki tudjon minket segíteni, mert mindannyian csak lövöldözni tudunk. Húzzatok innen, te is a gemeddel, kölyök! Ez nem a mi körünk, ez nem a mi körünk, itt mi fogunk kikapni szerintem ilyen 0 gemmel. De ezek hogy ránk támadnak? Hát komolyan mondom, mint hogyha valami izén lennénk. Utcabálon az, hogy mindenki csak jön és támad, de hát mi most amúgy visszavettük. Ékás, vedd vissza a gemeket, most ők állnak nullán. Azt hiszik azt, hogy nagy menők voltak, azt így ránk tudnak támadni, meg ilyenek, de többet észre, mint ész nélkül, ahogy tudjátok, még mondta Beethoven régebben. Hát most ezek nagyon agresszívan játszanak, ők szerintem csapatban játszanak, nekem most így semmi létjogosultságom nincsen egyedül, 3 nagyon kemény ellen, hát ez nagyon-nagyon durva, ezt kikapunk egy. Inkább játszok a Pukival, ez nagyon nem tetszik ez a karakter, de vissza tudtuk szeretni a gemeket, és most mi vezetünk, szóval megint countdown van, ami azt jelenti, hogy ezt az Aggun 41 bácsit kéne, vagy nénit így védeni, mert hát nála van az összes gemünk, a 13-ból nálam meg nála van az összes, szóval ha most be tudjuk védeni még 5 másodpercig, akkor konkrétan ezt az egészet lehoztuk. Egy teli lesz ez a videó káromkodása, nagyon remélem azt, hogy nem tilt el engem a számítógéptől sajta, 32, de nem mindegy, remélem megbocsájtotok, de igazándiból begyűjtjük itt a koinkákat, aztán, jaj, ott már mérgelődik, nem érgelődj, itt vagyok és tudlak, szeretlek, nem érgelődj, ajajaj, a csapattársam, ajaj, na, itt aztán most menekülni kell, mert most ott vagyunk, ahol a gát szakad, jajaj, átfutok inkább ide a leveg, megpróbálom azt, hogy engem már lövöldözik, gyere vissza csapattársunk, Christopher bácsit, nem tudom már egyedül, jó, visszaszpódolt, hülyesír ez az, őt is le tudtuk győzni, jaj, nem kell rajtad híleni, akkor hogy kell, hogy ne lője? Jó, így, oké, 3 team van hátra, jaj, itt jönnek a nagy vagányok, akik engem kergettek, a nagy vagányok. Hékás, én nem tudok már lőni! Segítség! Ezt elég elbénáztam. Bocsánatot kívánok, ezt tényleg elbénáztam. De nem baj, már csak az a lényeg, hogy őt kell legyőzni. Nagyon ügyesek vagyunk, nagyon ügyesek vagyunk! Nagyon durván! Jó, hílelem a gyereket! Aztán meg is fogjuk nyerni,
Már csak kettő team van, már csak kettő team van, és sajnos előttem a heal előtt, de annyi HP-nk van, azt, hát ez valami elképesztő, hogy hány HP-val rendelkezünk, nem tudjuk, hogy hol van az enemy, de szerintem ez bőven, de bő. Ott van, ne szórakozz, 2000, neki jössz vissza HP-ja, hát ez egy kis falat lesz az egész. Ő, hát de nem így az, hogy közben éget a kis falat, de nem baj, néhányat még bele kell lőnöm, hogy majd tudjam healeni a csapattársamat, de ő meg ilyen nagy izé puskás, ő így távolról tud ám lőni. Ó, egyet bele kell lőnöm, hogy tudjak segíteni, de nem baj, ezt le fogom hozni. Ennyi, én lőttem le. Hát ez nagyon durva, ezt nagyon szépen lehoztuk legalábbis, én úgy gondolom. Első tudunk nyitni belőle, hát megint Danira meg Shellyra kaptunk dolgokat. Na nem baj, nem szeretnék kilépni, ez nagyon jó játék. Szeretnétek, hogy még játszak, írjátok meg kommentben, meg nyomjatok egy lájkot, ha így van. Hoppácska, még egy ilyen doboz, de menő, még cucc. Ó, milyen karakterek ellen játszunk, itt van Shelly, itt van egy ilyen pohóc, és itt van ez a nagy ágyús gyerek, aki igazániból eddig jól haldunk, eddig mindenkit ki tudtunk nyírni ebbe a körbe. Aztán az a lényeg az, hogy healernem is kéne néha, hogy azért egy kicsikét rajtuk healeje. Mi csak itt befoglaltuk, halljátok a pályát, azt ők meg csak jönnek, mi meg csak ütünk, aztán jönnek, mi meg csak ütünk. Hát ez valami elképesztő, vagy mi vagyunk nagyon jók, vagy az ellenfél amatőr, ezt még el kell később egy dönteni. Azt, ahogy beugrott a dzsudzsák, de ez nagyon durva, meg átugrott a szomszédba, az komoly. Hűha, most jó lenne, ha lenne nálam egy kis hílelő, mert most kéne védeni azt az embert, akinek van az összes coinunk. Jó, téged fölhílelek, komán meg a másikat is, most már bőven el tudjuk verni. Nálam van szinte a legtöbb coin, az igen, már csak egy kell az, hogy ki tudjuk vinni ezt a játékot. Bár az előbb is úgy ránk jöttek, hogy igazándiból az nagy szerencsé, hogy nem tudtak megölni minket. Ó, Rain, adok egy kis healet, ez az. Már csak 10 másodperc és meg tudjuk nyerni ezt a kört is. Hát ebben a videóban tök jók voltunk szerintem. Legalábbis én úgy gondolom, mindenki full HP-n, már nem is mernek jönni. Nyertünk, juhú! Hát ez nagyon kemény, kaptam valami pénzeket. Én lettem a sztár player! Hát ez nagyon-nagyon durva. És fel is lépett a karakterem szintje. És mennyi pénzt kapok ezért, mert nagyon sok pénzt kaptam szerintem ezért, hogy föllépett a karakterem szintje. 1800-al, 3 szintet léptem, hát ez nagyon durva, mit szóltok hozzá, hogy a következő videóban ezeket a sok ládákat mind kinyitom, és hát addig, akkor nyomjatok egy lájkot, hogyha szeretnétek, hogy legyen következő videó a Brawl Stars-ban tőlem. Hát ha a káromkodások miatt megengedi sajtelenc kettő. Na mindegy, írjátok meg, hogy legyen, hát egy kis hatást tudtok rá nyomni. Igazániból köszönöm a figyelmet, a kövi videóban Tali kis sajt jelentkezett be. Hello!